Sziasztok! Megint egy gyors bejelentkezés a szobából. Voltam biciklizni, és találtam megint hársfát. De lehet, hogy most egy hársfa erdőt is, szóval lehet, hogy jobb hozzáférésem lesz az anyaghoz. De megint, amit meg akarok mutatni, ez a természetes módon lerohadt hársfaháncs. És ezek azok a szalagok, amiket amúgy rohasztott a korábbi videókban, hogy ezt természetes módon is hozzá lehet jutni. Egy kiváló zsinór, meg egyéb alapanyag. Aki még nem találkozott ezzel, annak mondom, hogy ilyen rendkívül puha és kellemes a tapintása, amúgy nagyon erős. Most mondanám, hogy olyan, mint a sejem, de nem tudom, hogy milyen a sejem. Megjöttem a lábtaxival, megkerestem ezt a helyet, és itt a lábtaxi, van hársfa. De nem gondoltam volna, hogy találok itt hársfa erdőt, és ha ide nézünk, innen is van, meg ott lóg a háncsa. Gondolom, hogy valamelyik letört ágat találtam meg múltkor. A másik dolog, hogy a levél, hogyha rá bírok közelíteni, hogy hasonlóan bár össze van aszódva, de szív alakú, és nagy, mint a hársfáké, úgyhogy és ha már itt vagyok, akkor meg is örökítem a rügyeket. Nem tudom, mennyire fog látszani, de itt vannak ilyen letört ágak, meg gajak, és ez a hársfa háncs. Úgyhogy ebből lehet zsinórt készíteni többek között, meg akármit. Van egy jó hosszú darab. Ugye nem videózni jöttem most ki, nem ez volt a cél, úgyhogy olyan is a minőség, de legalább süt a nap. Hogy ezt gusztustalanul be fogom gyűjteni, aztán otthon kezdek vele valamit. Akkor az a végeredmény, leszedtem a kérgét. Még most nem tudom eldönteni, hogy milyen állapotban van. Ilyen hosszú, fentem van vagy 3 méter hosszú. És ez a nem mindegy, hogy milyen állapotban találjuk meg. Mert ugye túl tud rohadni, akkor azért nem jó. Van az az állapot, amikor szerencsém van, tehát magától megoldódott a rohasztás, és még használható minőségű. Megvan, amikor rá van rohadva a fára, hogy a rétegek nem válnak el, hanem így nagyon durván egyben jön le. És ezzel nagyon sok minden nem lehet szerintem már kezdeni. Meg hát ugye van, ami ugye a fán van. Egyébként ilyesmi környéktájban szokták lehántani, ha valakik vágnak ki nyírfát, vagyis pontosabban vágnak ki hársfát, akkor ugye kivágják és lehántják az élő fáról a kérget. És ugye ezt akkor teszik, akkor már áramlanak a nedvek, tehát ilyen tavasz vége, nyár közepe. Akkor ugye a gyökerek felül a levelek, meg a mindenfele áramlanak a nedvek a fában, azért lehet, hogy lényegint a banánt megnyújtani. De ez csak ilyen érdekesség, nem igazi videó. Csak ha már ide nem gyakran jutok el, mondom, egy 220 kilométert kell bringázni. Itt van egy morakés viszonyítási alapnak. Ugye mondtam, hogy nem tudom, hogy milyen minőségű lesz a háncs, de azt kell mondjam, hogy ez nagyon pöpec lett. Ugye itt már szétszettem hátjákra, és méret szerint van csoportosítva, ez meglehetősen sok mennyiség lett, úgyhogy én ennek örülök, hogy véletlen folytán sikerült természetes módon ilyen hársfaháncshoz jutni, nem kell hónapokig rohasztani, mint eddig.
Úgyhogy ebből már lehet normális kötelet csinálni, meg ilyen haladó technikákat bemutatni, mint a combonsodrás, meg hasonlók, úgyhogy majd ez lesz. Hanem az, hogy van egy házfa gyűjteményem, amit találtam, ez kellően hosszú ahhoz, hogy mondjuk rá tudjak ülni és stabilizálni, és mondjuk a tűzeke technológiát megtanuljam. Ugye itt már próbálkoztam, csak ez egy nagyon rövidke darab. Illetve nem volt meg az idézőjelben a technológiai leírás, hogy pontosan milyen méretűnek kell lennie az ekének, stb. Most már megvan, úgyhogy megpróbálom ezt a technikát itt honosítani, illetve a tűzfűrészt is. Ugye ezek kellően hosszúak ahhoz, hogy a tűzfűrész két komponensét elő lehessen állítani. És belinkelem majd azért, hogy ez a két technológia vagy tűzgyújtási módszer mit akar. Másik dolog, amiről beszéltem, ugye a tűzeke, tűzgyújtási technológia, hogy ezzel nehéz amúgy dolgozni, mert ilyen nagyon hosszú, egyenes fadarab kell hozzá, mert nem feltétlenül mindig talál az ember mindenhol. És ugye most is csak az ágy alá be van dugva, itt meg majd rá fogok ülni, hogy legyen stabilizálva legyen. Ezek az ekék. Ilyen többféle van, hogy ez a gajból van, ez vastagabb ágból. Ugye más a sűrűsége mind a háromnak, ezért nem tudom, hogy fognak működni, úgyhogy tartok róla egy rövid ilyen demót, de még ezt a technikát így nem tudom úgy művelni, mint a többi fajtát, a tűzfúrást, meg az ilyes tűzfúrást. És hát nagyjából ennyi lenne, de nehéz általálni a technológiát, meg rájönni. Sose tudom, hogy egyáltalán ez a minőségű fa egyáltalán működik-e. Úgyhogy ez marad kísérleti fázisban.